Egy nagyon megosztó témába kezdünk most bele, ez pedig a vízcsere. Te tapasztaltál már ilyen megosztásokat ezzel kapcsolatban? Ó, persze. Nálunk is, amúgy külföldön is nagyon nagy divatja van ennek, hogy cserélni kell vizet, nem kell cserélni, és ezek így általában összeakadnak ezek az emberek, akik ezt képviselik. Hát akkor most nagyon kíváncsi leszek a kommentekre, mert biztos kapunk hideget és meleget. Kitárgyaljuk a vízcserét. Kezdjünk is bele! Hát a vízcsere a csoportokban az egy hatalmas nagy vita téma. Egy kis két táborra bomlunk, aki vizet cserél, meg aki aztán büdös életben nem akar vizet cserélni. Ez a két nagy tábor, mennek a viták, ez egy hatalmas nagy gombóc, úgyhogy ezt érdemes lenne szétszálazni. Hol kezdjük ezt a vízcsere kérdést? Hát szerintem kezdjük a természetes víztestek felül. Ugye a fő ellenérv szokott lenni a vízcsere ellen, hogy a nem tudom milyen tavakba se szokott senki se vizet cserélni. Hát ez igaz, általában ember ritkán cserél, bár ott is azért vannak ellenpéldák. Például egy holtákban is ugye van elszivárgás, van a élő folyóból való pótlás például, vagy egy tóból is van elszivárgás, léteznek víz alatti források, táplálhatja a tavat egy patak, tehát ott is van vízcsere, ott is csapadék is, persze természetesen higítja. Tehát ott is mindenhol van egy vízmozgás, egy vízcsere, tehát ez, hogy totálisan álló, pangó víz, az azért viszonylag ritka a természetben. Nyilván létezik, de nem mondanám általánosnak. Tehát ez egy nem jó ellenérv szerintem arra, hogy ezt rávetítsük az akvarisztikára, hogy ott se kell, tekintve, hogy az akvárium azért egy sokkal zártabb rendszer. Meg kisebb. Kisebb is, meg zártabb is, igen. Tehát sokkal jobban ránk van utalva, sokkal kihegyezettebbek azok a folyamatok, amik a természetben is zajlanak. Mert ott nincs semmi elszivárgás. Az elszivárgás, hogyha kiukad a szilikon, de azt mi nem szeretjük. Vagy maximum a párolgás van, ami ugye a párolgáspótlást. Hát a párolgás, de az, ugye csak a H2O, a sók nem párolognak, tehát igen, ott, hogyha az sem mindegy, hogy mivel pótoljuk a párolgást. Erről is majd akkor később bővebben. Mi történik az akváriumban akkor, amikor nem cserélünk vizet? Mi történik ezzel a vízzel? Általában az hogy beérik a víz. Akkor jó, amikor jó érett. Igen, régi víz, jó víz, ez egy szerintem ilyen 100-120 éves elmélet, de ezt már szerintem 70 évvel ezelőtt ti akvaristák is már megcáfolták. Tehát egy nem cserélt vízű akvárium az egyrészt beáll, de egyrészt folyamatosan időzőben romlik. Tehát bent ragadnak olyan anyagok, amiket csak és kizárólag vízcserével tudunk kiszedni. Ilyen például a kén és annak nyilván a ionos vegyületei, szulfát, az a végső stabil anyag. Miből jöhet a kén? Most Főleg... hogy kén. Fura, a kén. Ilyen furcsán hangzik, mert nem szoktuk emlegetni. Haltáp, fehérjék. A fehérjék nitrogén és kén tartalma általában elég magas. Ugye a nitrogén oldalról sokat szoktunk beszélni, a kén oldalról talán kevésbé. Az se feltétlenül jó, hogyha bármilyen anyag dúsul. De hogyha most akkor a nitrogént is említettem, akkor menjünk el afelé. Ugye a nitrogén oldalnak a végterméke, hogy ez a nitrát. Meg mondjuk itt a foszfort is hozzávehetnénk, mert nitrát, foszfát két fő makroelem. Azok eléggé föl tudnak dúsulni egy olyan akváriumban, ahol sok a hal és kevés a növény. Mivel a nitrát-foszfát egy aerob szűrésű akváriumban, ugye erről már korábban beszéltünk, hogy a szűrő az aerob oldalon működik, és ez nem fogja a nitrátot eltávolítani. Tehát a nitrát-foszfát dúsul. Egy ideig a halak meg a különböző élőlények tolerálni fogják, de aztán egy ponton már elkezdhetnek tőle hullani. Tehát, hogyha valaki erre a nem cserélem vagy extremitásra folyamodna, akkor mindenképpen mérjen nitrátot, mert az nagyon el tud szállni. Hogyha nincs nagy növényvegetáció és viszonylag normális növényi fejlődés. A másik dolog, ami nagy változásokat tud okozni, amikor nem cserélünk vizet, az ugye a víz elsavasodása. A nitrifikációnak a végterméke nem nitrát, hanem salétromsav. Mert ugye nem ionok keletkeznek folyamatosan. Ezt már erről beszéltem egy másik videóban. Tehát sav keletkezik. És ezt a savat folyamatosan fogja semlegesíteni a KH, tehát a bikarbonát a vízbe. És az ugye az folyamatosan fogy, és a KH-hoz hozzá van csapva a pH, mint kapcsolt paraméter, tehát a KH csökkenésével kijelentetjük, hogy a pH is elkezd lefelé kúszni. És hogyha ez eléri azt a pontot, hogy a KH nulla lesz,
és a sav tovább keletkezik, és semmi nem tart ellen a savnak, akkor egészen alacsony, tehát akár 3-as pH-t is el lehet érni. Ez az öreg víz szindróma. Ezt hívják, hogy annyira eltolódik már a vízparaméter, hogy egyrészt, hát ez a halak pusztulását is tudja okozni. Hát igen, ha már nagyon extrém, hogyha meg mondjuk csak egy ilyen 4-esig, akkor a halak alkalmazkodnak. Nyilván, hogyha lágyvizes hal, akkor jobban, hogyha mondjuk egy molli, platti, guppi, tehát ami inkább ez a közép-kemény vizet szereti, akkor azok kevésbé. És ilyenkor, hogyha az ember cserél egy nagyobb vizet, erről a 3-as, 4-es pH-ról fölránthatja mondjuk 8-asra. Tök simán. Tehát nem kell hozzá, nem tudom, egy 6-7 kH-t elérnie, jó kemény vízzel cserélt. Mit fog okozni a 3-as pH-ról 8-ra? Egy jó kis pH-sokkot. És ilyenkor elpusztulhatnak a halak, rákok, csigák, akármik. És régen ezért alakult ki a régi víz jó víz. Mert azt látták, cserélem a vizet, meghaltak a halak, ergo a vízcsere rossz. Tehát a régi víz az a jó, mert az nem okozott ennyire látványos problémákat. Arra nincs reális szakmai indok, hogy egy akváriumban sose cserélj vizet. Szerintem nincs előnye. Azon kívül, hogy azt a nem tudom, mi fél óra munkát megsporolt. Tehát, hogyha azt mondom, hogy mondja a heti 30%-ot még túlzásnak is tartod, de azért 1-2 havonta azért szerintem egy 20% nem egy olyan világvége energia, anyagi áldozat, hogy azt ne tud megcsinálni, és ezzel egy sor negatív következménytől megold az állataidat, és a növényeidet persze, meg magadat közvetettem. Mi okozza a víznek a sárgásságát? Ugye ott is, amikor már nem cserélsz egy idő után vizet, besárgul a víz. Az különböző ilyen szerves savak, ilyen huminsavak, tehát azt is, hogy a haltápot berakjuk, az is egy bomlási sort fog, nyilván szerves bomlási sort fog eredményezni, és annak ilyen végtermékei, ilyen különböző szerves savak, amik ugyanúgy bomlanak, viszont lassabban, mint ahogy bekerülnek az akváriumba. Ergo az is egy pár hónap alatt föl tud elég jól épülni a vízben, ami viszont hoz magával egy olyan mellékhatást, hogyha ez a szerves anyag elég nagy koncentrációt elér a vízben, az a baktériumokat nyilván táplálni fogja, és nem csak a jó, hanem a rossz bacikat is. És a rossz baci viszont megfelelő koncentrációban megtámadhatja a halakat. Tehát növeled a nem cserélt vízzel annak a kockázatát, hogy a halaid megbetegednek. És vannak különböző ilyen, tanulmányoknak nem nevezném, ilyen külföldi szakirodalmakban olvastam, hogy a magas szervesanyag tartalmat a növények se szeretik. Tehát ha nagyon feldúsul, nagyon sárga a víz, az már a növények fejlődését is fogja gátolni. Említetted előbb, hogy ezek ilyen huminsavak. Most itt beszélhetünk arról is, amikor egy fa megszínez egy vizet, hiszen ott is hasonlóan tanninos, huminsavas környezetet hoz létre a vízben, tehát ami színezi a vizet. Az ugyanez a sárgásság, vagy ez nem? Szerintem ez fontos lenne ezért így rendbe rakni. Igen, ez egy jó kérdés, de szerintem a haltápból felgyülemlett különböző szerves savak egy sokkal szélesebb spektrumú szerves terhelést ad, mint csak hogyha a csersavat nézzük. Tehát szerintem a csersav lehet, hogy valamilyen szinten nagy mennyiségben az se jó, bár mondjuk ott meg a savassága miatt visszahat elvileg negatívan. Csak egy vasfából származó, főleg csersav szerintem nem fog olyan mértékű gondot okozni, mintha egy nem cserélt vízű, nyilván haltápolt, ilyen fogalmazva, vizet nézünk. Tehát nekem ez a véleményem. Igen, azért nem mindegy, hogy mi hogyan bomlik le. Nyilván, meg mire bomlik, és az mennyire táplálja a bacikat. Most ugye itt egyből felmerülne egy olyan kérdés, hogy hát nekem aztán 3000 literes akváriumom van, abba biztos, hogy nem kell vizet cserélnem. Hát, ha megfelelően kicsi a halmennyiség, megfelelően sok a növény, tehát a nitrát-foszfát nem fog feldúsulni, azt mondom, hogy nagyon látványos tünet nélkül egészen sokáig el lehet vinni, tehát 1-2 évig is. Nekem itt az a kérdés, hogy minek? Tehát most 3000 liter, most abba is lecserélsz, nem tudom, 3 havonta 200-300 liter vizet, mondjuk 10% nagyjából, 10-15%-ot. Szerintem az még mindig megoldható. Tehát egyszerűen nem éri meg szerintem.
Mielőtt rátérnénk az akvárium típusokra, mert érdemes ezt az akvárium típusonként is szétszálazni akkor ezt a vízcserét, és még utána rátérhetnénk még a kezdőkre is. Nézzük meg ezeket az alapdolgokat, hogy mivel cseréljünk egyáltalán vizet. Mi történik akkor, amikor mondjuk én a csapvizes akváriumomba ugyanúgy csapvizet fogok betölteni, akár egy párolgáspótlással, akár vízcserével. Mondjuk mire érdemes ott odafigyelni? Hát, hogyha a párolgást csapvízzel pótoljuk, abból kiindulva, hogy ugye csak a víz távozik a párolgással, folyamatosan a GH-t emelni fogjuk. Ha erre még az rájön, hogy nem cserélsz vizet, akkor az fog történni, ugye mondtam, hogy a KH esni fog, GH növekedni fog. Tehát egy ilyen hatalmas szakadék lesz a GH és a KH között. Nyilván ez egy ponton túl nem túl egészséges, hogyha végtelenségig növeled a GH-t. Hogyha mondjuk tegyük fel aeróvízzel töltöd a párolgást és csapvízzel cserélsz, ugye ott a csapvízben lévő, nyilván indokolt mennyiségű fertőtlenítő anyag tudhat esetleg gondot okozni, de azért itt is van egy kis túlkapás így a kezdők felé. Tehát a vízelőkészítés az arra alapoz, hogy mindig viszonylag nagyobb mennyiségű klór, meg nehézfém. Bár a nehézfém azért elég zárójeles, mert azt nézik, a klór az sokkal nagyobb veszély tud lenni. Tehát lehet egy olyan csapvíz, amiben nem vagy alig van klór, meg lehet mondjuk egy olyan időszak, amikor megnövelték a klór mennyiségét, nyilván azt már lehet, hogy szaga is van. A vízelőkészítő az minden egyes esetben le fogja nullázni ugye a klór mennyiségét. Akkor is, ha nincs, akkor is, ha van. Tehát ez a vízelőkészítő, gondolom erre szeretnék kiukadni ezzel a kérdéssel, egy biztonsági háló gyakorlatilag. Igen, ez lett volna a következő kérdésem, csak akkor most belevágtál, de lényegében tényleg az, hogy hogyan keményítjük fel a folyamatos csapvizes cserével magát az akváriumnak a vizét, ami még nagyon sokszor előjön a Facebook csoportokban, hogy én csak a párolgást pótolom. A párolgáspótlás az szerinted felér egy vízcserével? Nem, tehát fizikai képtelenség, ugye csak H2 távozik. Nyilván az oldott anyag, bármi, amit korábban felsoroltam, a nitrát, a foszfát, a szulfát, a szerves savak nem fognak kipárologni a vízből. Tehát nem. Az gyakorlatilag vízcserementesség, de nyilván szeretnénk, hogyha nem ennyi víz lenne a végén az akváriumban, ezért visszatöltögetjük. Csak ezzel olyan folyamatokat indítunk el, ami hosszú-hosszú időn keresztül egyre jobban eltolódik az eredetitől. Most egyébként a mostani akváriumban nem mértünk, pedig beszéltük, hogy mérjük már meg a videó előtt a nitrát szintet. Nem érhetjük. Nincs kedvem hozzá. De te méred. Én biztos vagyok benne, hogy brutális nitrát szint van most. Szerintem ilyen 25 biztos, hogy megvan most jelenleg ebbe az akváriumban. Hát a két marékkal szórod a haltápot lehet. Hát két marékkal nem szórom, ugye ez azért egy növényes akvárium, de azért itt is már látszik, hogy azért már sárgás a víz, tehát hogyha már kiveszem egy pohárba, akkor azért ott már látszódik, hogy már nem tiszta, és nagyjából hát egy jó 2 hónapja nem történt, ha nem több. Hát ezt meg se hallottam. Nem történt ebben az akváriumban. Hát basszus, nem jössz, mondtam, hogy gyere már, csináljuk, szedjük szét. Ja, csak akkor cserélsz vizet, ha jövök. Nem, hát azt mindig arra számítottam, hogy jössz, szétszedjük végre, és akkor eltűnik innen az akvárium, neki tudunk állni az újnak, de hát már egyébként kérték is sokan, hogy mikor lesz már, mert hát ők is szeretnék szétszedni, meg költöztetni, hogy ez hogyan kell. Hamarosan egyébként jönni fog ez. Tehát itt is lényegében visszatérve a témára, csak párolgáspótlás van, és ettől nem fog a nitrátszint benne abszolút csökkenni. És ugye magán a víznek a színén is látszódik az, hogy már nem egészséges ez a víz. Hát és ugye alapból látszik már magán azon is, hogy az üveg is jó algás, úgyhogy jön az algakaparós teszt is, hogy mivel lehetne ezt a jó kis algát lekaparni, de hát mindezeknek a tünetei, nincs cserélve a víz. Igen, valószínűleg eltolódás van. Te azt tippeled, hogy magas a nitrát, én nem vagyok benne biztos. De hogy a foszfát az elég alacsony lehet már, csak a üvegen lévő algából, meg az agancsalgából a leveleken erre következtetek. Most nem olyan szép. De ebben az akváriumban sose lesz ilyen 100 meg 200, mint mondjuk egy sügéresben, mert itt azért növények dolgoznak. Igen. Akkor így vágjunk is bele abba, hogy akkor most mondjuk el akvárium típusokra, hogy milyen vízcseréket javaslunk, vagy miért javaslunk oda vízcseréket. Milyen típusú akváriumokat különböztetünk meg, ebből már volt videónk, de akkor most így elevenítsük fel. Hát ugye van ez a heti 30%, ez nem akvárium típustól függ, ez
Én úgy hívom, hogy ilyen kezdő túlbiztosításos vízcsere. Tehát ebbe mondjuk bele lehet kötni, hogy a heti 30% az mennyire kötelező, és mennyire lehet nyújtani, esetleg csökkenteni ennek a százalékos értékét. Tehát ugye van egy kezdő, túltelepít, túletelt, ilyen-olyan hibákat követel, a heti 30%-kal el tudja azt érni, hogy ezek a hibái ne tudjanak nagyon nagy mértéket ölteni. Itt annyit hozzáfűznék egyébként, hogy szűrős videónkból is rengetegféle van. Ugye mindig szittál, hogy én utálom a belső szűrőt, meg szerintem kicsi. Pedig milyen jó volt. Ugye milyen jó volt. Nagyon jó volt, úgy örültem neki. Szóval egy kezdőnél is mindig javasoljuk azt, hogy minél nagyobb szűrőfelületed legyen, minél nagyobb szűrőt tegyél bele az akváriumba, te annál nagyobb biztonságban vagy. Nem jó mond. Tehát az akváriumban ne rak bele a külső szűrőt, az kívülről kell rakni. Tényleg igazad van, mert sok helyet foglal elvenni. Igen. Szóval minél nagyobb szűrőt alkalmazzál az akváriumhoz, mert az egy kezdőnél minimálisra le tudja redukálni a szűrésből származó mérgezéses pusztulásokat, és itt jön be ez a heti 30%, hogy azért cserél heti 30%-ot a vízből, tehát ismételten hatalmas nagy hibáktól és esetleg mondjuk pusztulástól tud megmenteni, amikor mondjuk elindítasz egy új akváriumot, és akkor belerakod egyből a halakat, és akkor jön a kis ammónia, hogy hello, itt vagyok, és akkor már csak azt látod, hogy a halak így úszkálnak a víz. Igen, mondjuk a vízcsere a hirtelen ammónia tüskéket ugye nem szünteti meg, azt a szűrést fogja. Így van. A vízcsere inkább az ilyen időről időre, kicsit hosszabb távon történő ilyen károsanyag felépülés, mondjuk a nitrátot, arra nagyon jó a vízcsere, ugye. Sőt, sok akvárium típusban csak a vízcsere az egyetlen fegyver, mondjuk a nitrát ellen. Mondjuk egy sügéresben, kivéve van valami olyan kémiai kivonó anyag, mondjuk egy nitrát szelektív gyanta, hogy nyilván a nitrát sokkal kevésbé tud feldúsulni. Ugye a növényes akvarisztikából is jön ez a heti 30%-os vízcsere, de akkor zárjuk le a kezdőket. Tehát a kezdőknek én mindenféleképpen azt ajánlanám, hogy ezt a heti 30%-os vízcserét, ezt csináljátok meg. Egyrészt neked is az akvarisztikában is lesz minél nagyobb rutinod, akár mondjuk egy ilyen feladatnak az elvégzésében, és ezen soha, de soha nem ártasz, hogy lecserélsz legalább 30%-ot az akváriumodba. Tehát, hogyha kezdő vagy, akkor ezt mindenféleképpen ajánlom. Viszont én sem cserélek azért minden héten vizet, ezt töredelmesen bevallom, tehát ahogy látjuk itt is. De az otthoni akváriumaimban sem cserélek. Én nagyon sokszor ellenőrzöm egyébként, vagy egy vízteszttel, vagy egy TDS. Micsoda, te tesztelsz otthon? Hát, hogyha vagy csak beledugod, amit nem valamikor szabad. lustább vagyok, és akkor gyorsan csinálok egy nitráttesztet, foszfátot általában nem szoktam, mindig inkább a nitrátot ellenőrzöm. Vagy még a másik, ami a még lustább megoldásom, az a TDS mérővel való ellenőrzés, hogy mennyire emelkedett meg a TDS a vízben. Ez amúgy egy érdekes téma. Ezt egyszer majd kibeszélhetjük. Akár most is, mert vízcseréhez kapcsolódó valamilyen szinten, csak ilyen címszavakban. Tehát, hogyha a TDS mérő tényleg azt mutatja, hogy nagyon megnövekedett az oldott anyag tartalom, az is egy jele lehet, hogy valamivel terhelt a vized. Ugye minden ion vezeti az áramot többé-kevésbé, vagy valamilyen módon a fajlagos vezetőképesség. Nem menjek bele ebbe. Tehát vannak lustább ionok, meg nem lusta ionok. Na, az a lényeg, hogy nem minden egyformán vezeti, de minden ion jelentkezni fog TDS növekedésként. Tehát a nitrát, a foszfát is, mivel ionok, kálium, az jobban, az nem olyan lusta, a vas is, tehát minden. A szerves savak talán szerintem kevésbé, bár ezt talán majd egy másik videóban Tövirő hegyire kibeszéljük, de a lényeg, hogy igen. Tehát, hogy lehet ellenőrizni. Igen, tehát én is általánosságban úgy van, hogy ilyen 120-ra szoktam beállítani általában a TDS-t otthon, amikor ezzel is cserélek ugye vizet, és amikor már azért én el szoktam érni így a 160-180, na akkor már úgy vagyok vele, hogy na akkor cserélek egy vizet, mert úgy gondolom, hogy az már tényleg az, de ezzel én kontrollálni tudom, meg ellenőrizni tudom azt, hogy most elérkezett az a pillanat, hogy én így a vizet kicseréljem. Most, hogy lezártuk a kezdőket, nézzük akkor akvárium típusokat tovább. Kezdjük a növényessel, vagy az általános halassal? Szerintem általános halas felől induljunk, mert végülis az a legtömegesebb. Az a baj az általános halassal, hogy mennyi növény van benne, milyen a fénye,
milyen a tápozása, mert ez mind-mind-mind visszahat a vízcsere igényére. Jó, általánosságban akkor azért láthatjuk a képeken is, hogy amikor általános halas akváriumról beszélünk, ott azért van benne jó sok hal, van benne egy-két szál anubias, meg esetleg valami fodros vízikehely, nagyon nem szoktak túlzásba menni, alacsonyabb világítással. Tehát ez egy ilyen általánosabb halas akvárium, én úgy gondolom, hogy amit így a Facebookon, képeken látok. Hát, Tovább mehetünk utána még ilyen növényesebb, vagy esetleg még tápozom is, de ők azok, akik nem akarok vizet cserélni, és nem tápozok soha semmit, mert úgy jó, ahogy van. Hát pedig neki kéne a legtöbbet vizet cserélni, mert hogyha nincs növényük, ugye nitrát, foszfát az annál hajlamosabb elszállni. Tehát én azt mondom, hogy az ilyen halasabb akvaristák kevés növényel inkább a kezdő irányelveket kövessék. Tehát a heti 1/3 nyugodtan megcsinálhatják. Ha nagyon nagy az akvárium és nagyon nagy energia, akkor 20%-ot. Tehát azért, hogy legyen egy hetente rendszeres hígítás szerintem. De nagyon egyszerűen lehet ezt ellenőrizni. Ugye nitrát tesztre azt szoktuk mondani, hogy csepptesztet használj, ott sem mindegy, hogy mit. De hogyha nem tápanyagot szeretnél beállítani, hanem csak úgy szeretnél látni, hogy 0 vagy 100 a nitrát, szerintem arra még talán a beledugós kis pálcikák is alkalmasak. Tehát egy ilyen víz egészségügyi tesztre arra szerintem teljesen jó. Tehát mint a te TDS mérőt, csak egy pálcika, igen. Nagyon sötét, basszus, nagyon sok a nitrát, akkor cseréljünk vizet. Igen, nagyon-nagyon nem pontosak ezek de nem is az a lényeg, erre jó. Így van. Tehát annak az a lényeg, annak a pálcikának, hogy egy általános, nagyvonalú képet lásson, hogy mi van a vízben. Igen. Térjünk át egy kicsikét a növényesebb vonalra akkor most? Térjünk persze. Itt megint más a helyzet a növényes vonalnál. Ugye itt van mi felvegye a nitrátot, akkor kell nekem egyáltalán vizet cserélnem? Igen, az általános dolgok itt is igazak. Tehát ugyanúgy, hogyha nem cseréled a vizet egy növényes akváriumban, ott is azért a szerves savak, a káros szerves savak felgyűlnek, a nitrát-foszfát talán kevésbé, de ha egy tápozott növényes akváriumról van szó, az már egy teljesen más témakör. Tehát a tápozással folyamatosan viszed be a tápanyagokat, és hogyha nem cserélsz vizet, sokkal kisebb kontrollod van a tápanyag szintek fel. Tehát a vízcsere egy ilyen kicsit ilyen reszetelés, ilyen szépen magyarosan mondva, vagy hogy mondjuk szépen, visszahozása a szintnek, vagy... Hát igen, lényegében ezzel felfrissíted. Igen, egy frissítés, egy ilyen kontroll, egy vízérték kontroll a vízcsere. Tehát nem jó azért, hogyha a növénytápoknak is ott az egyéb fel nem használt komponensei elkezdenek ott fölgyűlni. Nyilván fokozottabban lesz igaz az, amit mondtam korábban. Tehát ott egy nagy mennyiségű napi vagy heti adagolás van. Tehát ott nem csak amit a haltáppal beadunk, hanem még pluszban. Egy növényes akváriumban még inkább fontos szerintem vizet cserélni. Tehát én nem is nagyon tudok olyan tényleg növényes akvaristáról, aki büszke arra, hogy ő aztán nem tudom, egy-két évig nem cserél vizet, aki tápozik meg minden. Szerintem lehet, hogy meg lehet ilyen-olyan bűvészkedéssel csinálni, de még annyira nincs értelme. Tápozási formákban van ráhatása vízcserére? Hát igen, hogyha valaki esztimatív index szerint ugye túltápozik, ott a tápozási rendszer része a nagyobb vízcsere, ugye az 50% az alap, aztán hogyha csökkentjük az adagolást, akkor a vízcserét is elméletben lehetett csökkenni, bár ez nem nagyon elterjedt, ez a csökkentési metódus, tehát aki esztimatív indexén tápozik, az általában a végi 50%-ot cserél hetente. Nagyon röviden tényleg csak egy mondatban, hogy mi ez a tápozási forma. Az esztimatív index? Igen. Az egy olyan tápozási rendszer, ami ugye Tom Barr-tól ered, 15-20 éve találta ki, vagy írta meg a cikkjét erről, publikált róla. Régen ugye szenvedtek nagyon az emberek ezzel a növénytápozással, a nitráttesztek ugye pontatlanok voltak, nem tudták, hogy mennyi van a víz. Most is szenvedünk a nitráttesztekkel is. Ez az úriember azt ígérte, viszonylag nagyobb mennyiségű tápanyagot beviszel a vízbe, akkor a tápanyag hiány tüneteket kizárhatod. De azzal, hogy ez toxikus szintet ne érjen el, viszonylag rendszeres és nagy mennyiségű vízcsere kell, ugye ez a reszetelés, amiről beszéltem korábban, tehát mindig visszarántjuk a tápanyag szinteket. És hogyha beadsz mondjuk, nem tudom, 1 ppm-et a nitrátból, azt hiszem talán a matek úgy jön ki, hogy a napi adag 10-szerese lehet maximum a vízben. Ez egy telítési görbének hívják, tehát hogyha emelkedik valami és mindig visszavágod, akkor csak egy bizonyos koncentrációnál a grafikon megáll. Tehát ez azért működhet ez az esztimatív index.
és ezért a tápozási rendszer része a vízcsere, mert azt tartja ott. És gyakorlatilag számolható, nyilván számolható lenne, de nem tudod mennyi haltápot raksz be, az mennyi nitrátot eredményezett, mennyi foszfátot szívott el az aktív talaj. Tehát ilyen dolgok azért kicsit módosítják azt, hogy tényleg mi lesz a vízben, de azért nagyjából egy bizonyos határvonalon lehet tartani ezzel a módszerrel. És ilyen általános tápozást, hogyha nézünk, amikor tényleg nem az van, hogy folyamatosan nyomom bele minden nap a nagy mennyiségű tápot, hanem mondjuk így hetente tápozgatok, akkor mi van a vízcserével? Ez is növényes akváriumnak minősül, egy heti profitóval? Igen, mondjuk egy ilyen kis heti profitot. Tehát akkor van növénynövekedésünk. Szerintem lehet nyújtani egy bizonyos mértékig, de én úgy gondolom, hogy azért érdemes mérni időnként. Nem azt mondom, hogy hetente, mert a nem igényes növényeknek azért tága tűrése most. De itt inkább akvárium egészségügyi nitrát, de inkább foszfátmérést. De a nitrát a fontosabbik, azt tud talán jobban elszállni. Tehát egy a mérsz, azzal lesz egy olyan kontrollod, látni fogod, hogy mi van a vízben, és meg tudod akadályozni az elszállást. Tehát nem mondom ennek ellenére se, hogy mondjuk nem tudom, évente cserélj 5%-ot. Tehát azért egy-két, nagyon max. 3 havonta egy harmadot durván azért így is lecserélnék. Tehát én azt mondom, az nagyjából egy teljesen tűrhető, nem túl sok munkával járó ritka eset, de mégis fönn tud tartani egy jó állapotot. Beszéljünk most ugye a videó végére arról, hogy mennyi vizet cserélhetek. Mert ugye általánosságban az szokott jönni, hogy ha lecserélsz egy nagyobb mennyiségű vizet, akkor kipusztult az összes baktérium, mert a vízben van a baktérium, mert öreg víz, meg milyen víz, olyan víz, és az a legjobb víz a világon, és hogyha te nagy mennyiségű vizet, akkor minden meghal. Hát én erről csináltam kísérleteket. Lehet, hogy már beszéltem róla. Tehát steril táptalajra tettem talajszemcséket, ilyen kis vízcseppeket oda tettem, meg azt hiszem talán valamilyen szűrőanyagból származó trutyit. És a való igaz, hogy a vízben elég nagy volt a bakteriális koncentráció, tehát így a táptalajon nagyon szépen elkezdtek nőni ezek a telepek, viszont a talajszemcséken meg a szűrőanyagon is, talán még ott több is. Tehát igaz, hogy a víz is valamilyen szinten a baci hordozó közeg, de szerintem a fő szűrést azt a rögzült baktérium törzsek, formák, archeák fogják megcsinálni. Ami a szűrőben van, a talajon van, a növényeken van. Igen, tehát a nagy vízcserék, mondjuk egy 80%-os vízcser, az nyilván SOS-ként szoktuk csinálni. Én azt mondom, hogy talán akkorának nincs is értelme, kivéve, hogyha mondjuk egy ammónia vagy nitrit mérgezést szeretnénk megelőzni. Szerintem ez az 50%, ami értelmes. De az egyharmadnál ritkán van nagyobb vízcserére értelme. Tehát, hogyha 50%-ot cserélünk, ugye teoretikusan a felére vesszük mondjuk a nitrátot. Tehát, hogy egy magas értéket akarunk lecsökkenteni, akkor lehet nagyobbat vizet cserélni. Elméletben, ha jó vízzel cserélsz, ugyanolyan kémhatású, nagyjából nyilván, ugyanolyan keménységű, 100% vizet is cserélhetsz már, hát mi történik? Megtisztítod a vizet, ásványanyagok benne vannak, nitrát nem lesz benne. Rosszat nem tudsz csinálni, csak van-e értelme? Inkább az a kérdés. Igen, és most akkor beszéljünk is arról, hogy mire figyeljünk a vízcserénél, mert pont itt van a lényege, hogy akár 100% vizet is cserélhetnél, de nagyon oda kell figyelni, hogy akkor az a cserevíz, az milyen paraméterekkel rendelkezik. Igen, tehát hogyha 2 évig nem cseréltél, akkor cserélj 50%-ot. Akkor inkább kezdj el havonta 10%-okat cserélgetni, mert lehet, hogy annyira eltolódtak az értékek, hogy egy ilyen öregvíz szindrómát, vagy egy ilyen pH sokkot tudsz okozni. Igen, és hát ugye a víznek a keménysége sem mindegy, hogy ez milyen, mert az is... És a hőmérséklet. És a hőmérséklet is. Hát mondjuk egy 25-ös vízre cserélsz 80% 15 fokosat, hát ott azért csúnya dolgokat tud csinálni a hideg víz, le tudja őket sokkolni, mind a halakat, rákokat, növényeket. Tehát figyelj arra a vízcserénél, főleg a nagyobbat, hogy hasonló legyen paraméterek. Nem azt mondom, hogy tűpontos, hogy ugyanannak kell lenni, most 1-en esik a GH vagy a KH, senki nem érdekel. Vagy 1 fokot esik a víz, vagy 2 semmi. Csak nagyon-nagyon durvát ne változtass vele. Igen, egyébként én még a vízhőmérsékletnél még annyit tudnék mondani, hogyha lehet, akkor inkább egy kicsivel melegebb víz legyen, mint hidegebb. Szerintem. Persze, amikor beöntöd, akkor ne fázzon a kezed. Igen, igen, pont ez a lényege. De kesztyűbe szoktam, tudod, bundás kesztyűbe. Ja, jó. Jó, szerintem nagyjából mindent kibeszéltünk ebben a vízcserével kapcsolatban.
Szerintem is, igen. Tehát beszéltünk a halasokról, igen, tehát sügéresben azért jobban kell vizet cserélni szerintem, vagy valami kémiai módszerre, hát a többi meg kezdőknek szóló 30% heti az elrontani nem lehet. Szerintem tehát van a kezdőknek való javaslat, de az nem kőbevésett. Tehát szerintem haladó szinten az embernek van tapasztalata, akkor már el fogja tudni dönteni, hogy neki mennyi vizet kell cserélni. Ha te nem tudod, hogy mennyi vizet kell cserélni, akkor heti 30%. Azt tartsd. Aztán majd a később rájössz a folyamatokra, összefüggésekre, úgyis magadnak át fogod ezt állítani. Igen, ez a szép az akvarisztikában, hogy ezt meg kellett nekem is tanulnom, hogy nincsenek kőbevésett dolgok. Minden akvárium más, tehát amikor már tapasztalsz az akvarisztikában, és itt most a tapasztalatot azt nem úgy értem, hogy egy hónapja van akváriumot, hanem tényleg már 1-2 éve már azért van működtetsz. 3-4 inkább. Igen, működtetsz már egy akváriumot, akkor igazából már lesz annyi tudásod, hogy már ránézéssel látod azt, hogy na most nekem ténylegesen kell vizet cserélni. Persze nem úgy, ahogy én csináltam, hogy a kis méréssel. Az feles volt, nem? Nem akvárium vízod be. Persze. És tehát akkor már tényleg tapasztalatból fogsz tudni ezekre a dolgokra, de ameddig ezt nem érted, nem látod át pontosan, addig mindenféleképpen a vízcseréket csináld, heti 30%-ot érdemes. Szerintem ez a legjobb módszer. Igen. Még esetleg arra kitérnék nagyon röviden, hogy a párolgás pótlást azt viszont meg próbáljátok meg olyan vízzel megcsinálni, ami vagy desztillált víz, vagy aeróvíz, amiben nagyon kevés az ásványi anyagtartalom. Mert ő említette is Viktor, hogy párolgással ugye a sók nem távoznak az akváriumból, tehát hogyha te arra még ráborítasz még egy kis csapvizet, akkor avval csak tovább keményíted a vizet. Na. Szerintem meg vagyunk. Akkor én biztos vagyok benne, hogy ezután a videó után kapni fogunk hideget és meleget. Jobbról is, balról is, milyen kommentek lesznek itt. Már alig várom. Szóval, hogyha bármilyen hozzáfűzni valód van, nyugodtan tedd meg, írjál bátran kommentben, hype-oljál, lájkoljál, diszlájkoljál, kommenteljél, teljesen mindegy, hogy mit csinálsz, csak csináld. Ez nekünk nagyon fontos és nagyon sokat segít. De a diszlájkot viszonylag keveset szeretnénk. Azt csak mi látjuk. Hogyha meg kommentben leosztanak, akkor meg már olyan mindegy, hogy most egy diszlájkot látok, vagy egy kommentet. Szóval nyugodtan azt is nyomjátok. Algamentest mindenkinek, mindenképpen cserélj vizet. Sziasztok! Valamennyit. Sziasztok!